A modern teherautókban annyi érzékelő van, hogy ha tüsszent egyet a műszerfal közelében, kigyullad egy figyelmeztető lámpa. A klasszikusok ezzel szemben csak gázolajat és utat kérnek. Napjainkban az igazi teljesítményt nem pixelekben mérik, hanem a megszakítás nélküli szolgálat évtizedeiben. Ma 10 olyan amerikai legenda előtt tisztelgünk, amelyek nem hajlandóak nyugdíjba vonulni. Maradjon az első helyezettig, mert ez az az óriás, amely forgatónyomatékban még mindig megaláz bármilyen idei modellt. Induljunk! 10. helyezett. White Freightliner, 50-es, 70-es évek. Képzelje el az amerikai utat a múlt század közepén. A közlekedő teherautók hatalmasak, zajosak, és a legtöbbjüknek az a hosszú motorház teteje van, amely a horizontig nyúlik. És hirtelen valami más jelenik meg. Egy lapos, szögletes sziluett. A fülke közvetlenül a motor felett helyezkedik el. Ez a White Freightliner, a par excellence cabover, amely a Freightliner és a White Motor Company, az amerikai ipar két óriása közötti erőteljes szövetségből született. Lapos orrú kialakítása nem esztétikai hóbort volt. Azokban az években a teljes hosszra vonatkozó szabályozások szigorúak voltak, és a motor feletti fülke lehetővé tette a szerelvény lerövidítését, így több hasznos terhet lehetett a pótkocsiba rakni. Emellett megkönnyítette a manőverezést a szűkvárosi területeken és a rakodódokkoknál, ahova egy hosszú motorháztetős teherautó be sem tudott lépni. A szögletes fülke alatt egy Detroit dízel szív dobogott, egy 12 literes, soros 6 hengeres motor, amely szerény 230 lóerőt adott le, de olyan nyomatékkal, amely bármilyen terhet megerőltetés nélkül elvontatott. A hangja nyers volt, valódi, egy állandó mechanikus morgás, amely a munkaetikáról beszélt, nem a digitális csendről. Nem volt elektronika, nem voltak érintőképernyők, nem voltak számítógépes rendszerek, amelyek cserben hagyhatták volna a sofőrt. Volt egy motor, egy sebességváltó, tengelyek és egy végtelen út az ember előtt. A fülke spártai volt, de elég tágas a hosszú munkanapokhoz. Zsír, gázolaj és útpor szaga volt, és azoknak a sofőröknek, akik benne éltek, ez volt a szabadság illata. Ma, 60 évvel később még mindig láthat néhányat klasszikus kiállításokon, amint ugyanazzal az eredeti motorral indulnak. Ez nem nosztalgia. Ez a bizonyíték arra, hogy tartósra építették őket. 9. helyezett. International Harvester Loadstar, 1962 jelen. Ha van teherautó, amely büszkélkedhet azzal, hogy mindent csinált, az az International Harvester Loadstar. Az 1962-ben piacra dobott járművet egy nagyon világos küldetéssel tervezték. Legyen az igásló bármilyen elképzelhető munkához. Városi terítés, vidéki mezőgazdaság, ipari felhasználás, önkormányzati szolgáltatások. Ahol súlyt kellett szállítani és terepet kellett leküzdeni, ott volt a Loadstar. És a legjobb az egészben az volt, hogy bármi lehetett. Lehetett zárt dobozos áruszállító, lehetett billenőplatós teherautó építkezésekhez, lehetett tűzoltóautó létrával és szirénákkal, lehetett gabonaszállító pótkocsi, sőt, akár sárga iskolabusz is, amely gyerekeket visz az iskolába. Olyan volt, mint egy svájci bicska kerekeken, mindig kész, mindig képes. A motorháztető alatt benzin vagy dízelmotorok közül lehetett választani. Az egyik legnépszerűbb a 345 köbhüvelykes, körülbelül 5,6 literes V8-as volt, amely körülbelül 180 lóerőt és sziklaszilárd nyomatékot adott le. Ez volt az a fajta teljesítmény, amely teljes terheléssel és zokszó nélkül, tiltakozás nélkül felment a lejtőkön, anélkül, hogy percenként átvizsgálást kért volna. A konfigurációtól függően lehetett hátsó kerékhajtású vagy összkerékhajtású, és a laprugós felfüggesztését úgy építették, hogy bírja a büntetést az aszfaltozatlan utakon, földutakon, olyan terepen, amelyet bármelyik modern teherautó elkerülne. Vizuálisan a Loadstarnak különleges bája volt.
kerek fényszórók, robusztus hűtőrács és az a praktikus kisugárzás, amely azt üzente: munkára születtem. A fülke tágas volt, a műszerfal praktikus, az ülések pedig elég kényelmesek a hosszú munkanapokhoz. Ma nem ritka, hogy lódsztárokat látunk még mindig farmokon dolgozni, vagy tűzifát szállítani Amerika kisvárosaiban. És ez nem azért van, mert nincsenek újabb opciók. Azért van, mert egyetlen modern teherautó sem kínálja a megbízhatóságnak ezt a szintjét ilyen egyszerű karbantartás mellett. A lódsztárt egy fa árnyékában is meg lehetett javítani 4 alapvető szerszámmal. És ez a mai világban olyan luxus, amely megfizethetetlen. 8. helyezett. Diamond Reo. 50-es, 70-es évek. Vannak teherautók, amelyek észrevétlenek maradnak, és vannak teherautók, amelyek nem tudják elkerülni, hogy magukra vonják a figyelmet. A Diamond Reo kétségtelenül a második kategóriába tartozik. 2 nagy név, a Diamond T és a Reo fúziójából született, és ez a teherautó kiérdemelte az autópálya tankja becenevet. És nem véletlenül. Megjelenése szögletes, robusztus volt, a hűtőrácsa egy erődre emlékeztetett, különálló fényszórói pedig átható tekintetet kölcsönöztek neki. E brutalitás mögött egy soros, 6 hengeres Cummins motor rejtőzött, akár 14 literes lökettérfogattal és több mint 350 lóerővel. A nyomaték olyan brutális volt, hogy olyan terheket is el tudott vontatni, amelyektől bármelyik modern teherautó megremegne. És tette ezt panaszkodás nélkül, tiltakozás nélkül, anélkül, hogy számítógépre lett volna szüksége, amely megmondja neki, hogyan csinálja. A Diamond Reót mindenféle iparágban használták: gabona, FA, cement és nehézgép szállításra. Ami pedig igazán különlegessé teszi, az az, hogy még ma is kevés modern teherautó tudja utolérni nyers tartósságát. Az ujjak gyorsabbak, könnyebbek, kényelmesebbek. De egyben kevésbé toleránsak is. Ha egy érzékelő meghibásodik, ha egy számítógép lefagy, a modern teherautó megáll. A Diamond Reo nem. A Diamond Reo kinyitja a motorháztetőt, meghallgatja, hol a probléma, fog egy francia kulcsot és ott helyben megszereli. Ezért mondja még mindig sok veterán sofőr: az újak szépek, de soha nem fognak annyit bírni, mint egy Diamond Reo. És igazuk is van, mert nem minden jobb, ami új. Néha a régi egyszerűen örök. 7. helyezett. Brockway 361. 50-es, 70-es évek. Ha van teherautó, amely büszkélkedhet azzal, hogy egyedi, az a Brockway 361. A New York állambeli Cortlandben a Brockway Motor Company által kézzel épített jármű nem összeszerelő soron készült termék volt. Ez egy kerekeken guruló műalkotás volt, minden egyes ügyfél számára személyre szabottan. Amikor valaki egy Brockwayt rendelt, nem egy akármilyen teherautót kapott. Egy speciális igényeihez igazított járművet kapott, olyan kézműves minőségben megépítve, amely ma már nem létezik. A legtöbb 361-est soros, 6 hengeres Cummins motorral szerelték, akár 13 literes lökettérfogattal és több mint 300 lóerővel. Ez elég volt ahhoz, hogy nehéz terheket vontasson a legbonyolultabb terepeken is. Az alváz megerősített acélból készült, a laprugós felfüggesztés masszív volt, a manuális sebességváltó pedig olyan sofőröket igényelt, akik tudták, mit csinálnak. Vizuálisan a 361-nek félreérthetetlen karaktere volt. Szögletes motorháztető, vastag rudakkal ellátott hűtőrács és kettős fényszórók, amelyek messziről felismerhetővé tették. Belül a fülke szerény volt, de stílusos. Fadíszítések, analóg műszerek és az a mechanikus zümmögés, amely elárulta, hogy minden jól működik. Ezeket a teherautókat fakitermelésre, gépszállításra és nehéz városi munkákra használták. De ami igazán különlegessé tette a Brockwayt, az az élettartama volt. Nem volt ritka, hogy egy 361 1 millió mérföldet is megtett nagyobb javítások nélkül, ami ma már szinte hallatlan. És pontosan ez az oka annak, hogy a modernek alul maradnak.
A mai teherautókat a hatékonyság, a károsanyag kibocsátás és a tervezett elavulás jegyében tervezik. Műanyag alkatrészek, rendszereket deaktiváló érzékelők, szoftverfrissítések. A Brockwaynek ezek egyikére sem volt szüksége. Csupa acél, csupa izom volt, és minél többet vezette az ember, annál jobb lett. Ezért mondják a veterán sofőrök: ha egy teherautót kellene választanom, amelyre rábíznám az életemet az úton, egy Brockwayt választanék. Mert a modernek minden luxusa mellett még mindig hiányzik belőlük az, amivel ez a klasszikus bőven rendelkezett: a lélek. 6. helyezett: Autocar DCL 100. 50-es, 70-es évek. Az Autocar DC100 nem kér engedélyt, hogy szerepeljen egy ilyen listán. Magától kivívja a helyét. Az Egyesült Államokban az Autocar Company által épített teherautó gyorsan kiérdemelte azt a hírnevet, hogy ő az, aki soha nem hal meg. Nem ő volt a legszebb az úton. Egyesek csúnyának hívták, mások félelmetesnek. De mindegy volt, hogyan nevezték, mindenki egyetértett egy szóban: megbízható. A DC vagy C100-at tartósra tervezték. Masszív acélvázzal, vastag hegesztésekkel és olyan egyszerű hajtáslánccal, amely úgy működött, mint egy mechanikus óramű. A motorháztető alatt általában soros, 6 hengeres Cummins vagy Detroit dízelmotorokat lehetett találni, akár 14 literes lökett térfogattal és 300 és 400 lóerő közötti teljesítménnyel. Manuális sebességváltókhoz kapcsolták őket, gyakran 10 vagy több sebességfokozattal, laprugós felfüggesztéssel és zárható hátsó differenciálművekkel. Ez egy megalkuvást nem ismerő igásló volt, nehéz terhekhez és véget nem érő munkanapokhoz készült. Megjelenése tiszta elszántság volt. Magas eleje, acélhűtőrácsa, süllyesztett fényszórói és egy ütközője, amely úgy nézett ki, mint egy kos. Ezt a teherautót nem csak hallotta közeledni az ember, hanem érezte remegni a földet is. Évtizedeken át a DC100 volt a kedvenc az acél, fa, vegyi anyagszállításban, sőt katonai alkalmazásokban is. Nem volt luxus kivitelű, de olyasmit kínált, amit a modernek még nem értek el: teljes bizalmat. A mai teherautók tele vannak elektronikával, érzékelőkkel és diagnosztikával, amelyek javításához számítógép kell. Ha valami elromlik, el kell vontatni. A DCL 100 egy francia kulccsal, egy kalapáccsal és egy pár erős kézzel a problémák 90%-át a helyszínen megoldotta. Egyszerű volt, robusztus, és arra készült, hogy mérföldek millióit tegye meg rezzenéstelenül. Ezért még ma is a szerelők és sofőrök az egy olyan korszak szimbólumaként ünneplik, amikor a teherautókat tartósra építették, nem pedig arra, hogy 5 évente lecseréljék őket. Eddig lenyűgöző gépeket láttunk, olyan teherautókat, amelyek saját kerekeikkel építették fel Amerikát. De akik most következnek, azok az elit elitje. Ők azok, akikre a veterán sofőrök könnyes szemmel emlékeznek, akiket a gyűjtők évekig keresnek. Az első helyezett pedig annyira legendás, hogy még ma is, amikor megjelenik az úton, az összes modern jármű félrehúzódik tiszteletből. 5. helyezett: Western Star 4900. 70-es évek jelen. Ha a White Freightliner a tömegek teherautója volt, akkor a Western Star 4900 azoké volt, akik valami többet akartak. Valamit, ami nem található meg egy azonos egységekkel teli telephelyen. A Western Start megrendelésre építették, minden ügyfél igényeihez igazítva, mint egy méretre szabott öltönyt. És ez minden részletében látszott. Motorja egy 14 literes Detroit V8-as volt, amely több mint 400 lóerőt adott le. Egy bestia mély morajlással, amely már jóval azelőtt hirdette az erejét, hogy a teherautó megjelent volna a horizonton. A sebességváltó manuális volt, akár 18 fokozattal, mert a Western Star sofőrjei nem akarták, hogy egy gép döntsön helyettük. Érezni akartak minden váltást, minden áttételt, minden pillanatot, amikor az erő átadódik a kerekeknek.
A felfüggesztést megerősítették, hogy bírja a legnehezebb terheket a legnehezebb terepeken, legyen szó fakitermelésről Oregonban, bányászatról Coloradóban, vagy nehézgépek szállításáról az országon keresztül. Vizuálisan a Western Star 4901 kinyilatkoztatás volt. Hosszú motorháztető, szögletes fülke, króm mindenhol, függőleges kipufogók, amelyek az erő oszlopaivá emelkedtek. Belül pedig faburkolatok, bőrülések és olyan hangszigetelés, amely évtizedekkel megelőzte korát. Azok a sofőrök, akiknek volt szerencséjük vezetni, azt mondják, nincs hozzá hasonló. A modernek szabványosítottak, tömeggyártottak, lélektelenek. A Western Star egyedi volt. És még ma is sokan dolgoznak azok közül, amelyeket a 70-es és 80-as években gyártottak. Az eredeti motorral, az eredeti váltóval, ugyanolyan impozáns megjelenéssel, mint mindig. Mert a Western Star 4900-at nem lecserélésre tervezték, hanem örökségnek. 4. helyezett, Mack B61, 1953 jelen. Amikor a szállítás világában a robusztusságról beszélünk, van egy név, amely mindenki másnál több tiszteletet parancsol. A Mack. A Mack családon belül pedig van egy modell, amely a legkeményebb hírnevet szerezte meg. A B61. Az 1953-ban piacra dobott teherautó nem csupán egy újabb modell volt a márka hosszú történetében. Az erő kinyilatkoztatása volt, egy üzenet az egész iparágnak, hogy a Mack nem játszani jött. Motorja egy 11 literes, soros 6 hengeres egység volt, amelyet teljes egészében a Mack tervezett és épített. Mindössze körülbelül 250 lóerőt adott le, ami a mai szabadságokhoz képest szerény szám. Ami azonban számított, az nem a maximális teljesítmény, hanem a nyomaték volt. Ez a motor képes volt bármit, bárhová elvontatni anélkül, hogy panaszkodott volna, anélkül, hogy tiltakozott volna, vagy átvizsgálást kért volna. A sebességváltó dupla tengelykapcsolós manuális volt, mert azokban az években nem voltak elektronikus segédeszközök. A sofőrnek tudnia kellett, mit csinál, éreznie kellett a váltás pontos pillanatát, értenie kellett a gépet. A felfüggesztés tömör laprugókból állt, a kényelem terén kötött kompromisszumok nélkül, mert a B61 nem arra készült, hogy bárkit is kényeztessen. Munkára született. Vizuálisan a B61 összetéveszthetetlen volt. Az a lekerekített motorháztető, az az erődnek tűnő magas hűtőrács, és természetesen a motorháztetőre szerelt híres krómozott bulldog, amely őrszemként tekintett előre. Nem egy akármilyen teherautó volt, hanem egy szimbólum. Évtizedeken át a B61-et mindenre használták. Cement, konténerek, üzemanyag, fa, katonai felszerelések szállítására. Ami pedig igazán különlegessé teszi, az az, hogy sokuk több mint fél évszázados élettartamot is túllépett, nagyobb felújítás nélkül. 50 év munka, 50 év feladás nélkül. A B61 megmutatta a többieknek, hogyan kell ezt csinálni. És még ma is, amikor egy megjelenik az úton, a modernek tiszteletből félrehúzódnak. 3. helyezett, Kenworth W900, 1961, jelen. Amikor stílusról, lélekről és az út iránti tiszteletről beszélünk, van egy név, amely már bömbölő motorral érkezik a beszélgetésbe. A Kenworth W900. Az 1961-es bevezetése óta ez a teherautó az amerikai autópályák azonnali ikonjává vált. A mai napig a szállítás történetének egyik kedvenceként tartják számon. Hosszú motorház teteje, függőleges kipufogói, agresszív tartása. A W900 nem csupán egy teherautó volt, hanem egy nyilatkozat. Egy kultúrát, egy életmódot, valami erőteljes és valódi dolog kormánya mögötti büszkeséget képviselt. A hatalmas motorháztető alatt általában Caterpillar, Cummins vagy Detroit dízelmotorokat lehetett találni szinte mindig 15 literes, soros, 6 hengeres elrendezésben,
több mint 500 lóerőt és olyan nyomatékot leadva, amely hegyeket mozgathatott meg, vagy legalábbis megtarthatta azokat. A légrugózás meglepően sima futást biztosított a W900-nak egy ilyen fenevadhoz képest. A 18 sebességes manuális váltó pedig minden váltást tapintható élménnyé, a sofőr és a gép közötti kapcsolattá tett, amelyet nehéz szavakkal leírni. Belül a hálófülke a maga korában más szintet képviselt. Faburkolatok, analóg műszerek, egy ágy, tárolórekeszek. Olyan volt, mint egy guruló apartman. A hangszigetelés csak még elviselhetőbbé tette a hosszú utakat, mint valaha. Ezt a teherautót mindenféle rakományhoz használták. Száraz áruhoz, üzemanyaghoz, nehéz gépekhez, túlméretes szállítmányokhoz. És itt van az érdekes rész. Még a W900 legújabb modelljei is próbálják megőrizni az eredeti szellemét. De bármennyire is próbálkoznak, nem tudják megismételni a klasszikus lelkét. És ez a kulcsfontosságú különbség. A modern teherautókban lehet sávtartó asszisztens, automatikus fékezés és irodával felszerelt fülke. De a klasszikus V900 valami mást adott, büszkeséget. Nem csak vezettél, hanem egy olyan gépet irányítottál, amely tiszteletet követelt. Sok modern gép mindent megtesz helyetted, de ezzel elveszik a vezetés örömét. A régmúlt W900-a igényelte a figyelmedet, a szakértelmedet, a gondoskodásodat. Cserébe teljesítményt, hűséget és olyan szabadságérzetet adott, amelyet nem lehet letölteni az internetről. Második helyezett. Peterbilt 359, 1967 jelen. Sok sofőr és rajongó számára a Peterbilt 359 egyszerűen a valaha épített legszebb teherautó. Ez nem túlzás, ez egy örökség. Az 1967-ben bevezetett modell nem csak új fejezetet nyitott az amerikai szállítás történetében, hanem kerekeken guruló kulturális ikonná vált. Ez volt az első Peterbilt, amely alumínium alvázat használt, ami könnyebb és ellenállóbb volt, és több terhet bírt el. Ami azonban igazán felhívta magára a figyelmet, az a jellegzetes, hosszú orrú kialakítása volt. Az a merész és szögletes motorháztető, a krómozott hűtőrács, a függőleges kipufogók és a kettős fényszórók. A 359 nem csak munkára született, hanem arra, hogy emlékezzenek rá. A teljesítményt tekintve ez a teherautó nem kertelt. A legtöbb egység 15 literes, soros, 6 hengeres Caterpillar vagy Cummins motorral volt felszerelve, körülbelül 450 lóerőt produkálva. 18 sebességes manuális váltókhoz kapcsolták őket, amelyek a sofőröknek teljes kontrollt adtak minden mérföld felett. A belső tér ugyanolyan lenyűgöző volt. Fapanelek, klasszikus analóg műszerek, kényelmes ülések és kiváló szigetelés. Ez a fülke a hosszú utazások kényelmére épült. Parttól partig a 359 megszokott látvány volt a szállítás aranykorában. Hamarosan a filmek, reklámok és zenei videók kedvencévé vált. Nem azért, mert próbálkozott, hanem mert ennyire ikonikus volt. Miért nem szárnyalták túl a modernek a 359-est? Egyszerű. Mert egyetlen más teherautó sem ötvözte így a stílust, a teljesítményt, a mechanikai egyszerűséget és a karizmát. Az új teherautók lehetnek hatékonyabbak, de sok veterán sofőr azt mondja, hogy közben elvesztették a lelküket. A 359-essel nem csak egy járművet kezeltél, a gép része voltál. Éreztél minden váltást, minden emelkedőt, minden kanyart. Ügyességet követelt, de büszkeséggel jutalmazott. Nem csak vezetted, hanem kitüntetésként viselted. És íme a legmeglepőbb dolog, a 359 továbbra is az egyik legtöbbet restaurált és testre szabott teherautó a világon. Vannak emberek, akik több mint $100,000 költenek arra, hogy ezeket a klasszikusokat visszaállítsák eredeti állapotukba. Ez a fajta elkötelezettség egy dolgot bizonyít. Ez a teherautó továbbra is felülmúlhatatlan. Első helyezett.
Ford LT-L 9000, 70-es, 90-es évek. Elérkeztünk a csúcsra. Ahhoz a teherautóhoz, amely nem csak vezeti ezt a listát, hanem saját jogán kiérdemelte az amerikai utak vitathatatlan királya címet. A 70-es évek végén piacra dobott Ford LT-L 9000 a Ford fogadása volt a nehézgépjármű szegmensben. Hamar bebizonyította, hogy nem játszani jött, hanem dominálni. Motorház teteje masszív volt, kialakítása letisztult, de impozáns, tartása pedig egyszerűen félelmetes. Amikor egy LT-L 9000 megjelent a visszapillantó tükörben, nem volt kétség. Félre kellett húzódnod. A motorháztető alatt a motorok valódi szörnyetegek voltak. 15 literes Caterpillar, Cummins Big Cam, mindegyik 500 lóerő feletti teljesítménnyel és hegyeknyi nyomatékkal, ami elég volt bármilyen teher elvontatásához bármilyen terepen. A légrugózás meglepően sima utazást biztosított még nehéz terhekkel is. A hálóhelyes meghosszabbított fülke pedig inkább érződött gurulószobának, mint teherautónak, ággyal, tárolókkal és kora legjobb hangszigetelésével. Az LT-L 9000 a magánfuvarozók és a nagy flották kedvencévé vált egyaránt. Szállított gabonát, üzemanyagot, konténereket, mezőgazdasági gépeket, túlméretes szállítmányokat. Ahol erőre volt szükség, az LT-L készen állt. Most jön a nagy kérdés. Miért nem szárnyalta túl igazán egyetlen modern teherautó sem? Mert az LT-L 9000 a nyers erő, a megbízhatóság, a kényelem és a mechanikai egyszerűség tökéletes egyensúlyát kínálta. A mai teherautók könnyebbek és hálózatba kapcsoltak, de törékenyebbek is, függenek az elektronikától és sokkal drágább a karbantartásuk. Az LT-L 9000 elég egyszerű volt ahhoz, hogy az út szélén alapvető szerszámokkal megjavítsák. És elég ellenálló volt ahhoz, hogy 20 évig működjön anélkül, hogy ki kellene nyitni a motort. Vannak dokumentált esetek, amikor LT-L 9000-esek túllépték az 1 millió mérföldet az eredeti, érintetlen hajtáslánccal. Ez nem nosztalgia, ez jól végzett mérnöki munka. A teljesítményen túl azonban az LT-L 9000-t a jelenléte különböztette meg igazán. A modern teherautók kezdenek mind ugyanúgy kinézni az áramvonalas görbéikkel és LED lámpáikkal. Az LT-L 9000-t egy mérföldről fel lehetett ismerni. Nem lehetett összetéveszteni semmi mással. Ez a teherautó olyan sofőröknek készült, akik komolyan vették a szállítást, akik társnak látták a gépüket, nem csak eszköznek. Ez a kapcsolat, ez a kötelék ember és gép között olyasmi, amit semmilyen technológiai fejlődés nem tud megismételni. Ezért minden elmúlt év és minden újítás ellenére a Ford LT-L 9000 marad a király. Mert nem csak egy gép volt, egy legenda volt. A legendákat pedig nem taszítják le a trónról, örökké emlékeznek rájuk. A történelem útján tett utazás után teljesen világos, miért uralkodnak még mindig ezek a klasszikus teherautók. Nem csupán járművek voltak. Csatában próbált eszközök, guruló otthonok és ami a legfontosabb, élethosszig tartó társak voltak. Ma a technológia több kényelmet, hatékonyságot és egyszerűséget hozott. De ezek a régi harcosok még mindig felülmúlják a moderneket egy olyan területen, amelyet pénzért nem lehet megvenni. Az örökség és a lélek terén. Mert egy modern teherautóban lehet sávtartó asszisztens, de soha nem lesz meg benne egy V8-as morajlása, amitől feláll az ember hátán a szőr. Lehet benne automatikus fékezés, de soha nem lesz meg az a kapcsolat, amit akkor érez az ember, amikor 1000 éjszakát töltött a fülkében ugyanazzal a motorral. Lehetnek benne digitális kijelzők, de soha nem lesz meg benne az a zsír és gázolajszag, amely átítatja egy igazi sofőr ruháját. Most mondd el nekünk a kommentekben, melyik klasszikus lopta el a szívedet? A Cabover, amivel minden kezdődött, az autópálya tankja, a New York-i kézműves, az elpusztíthatatlan robusztus,
Az erő és stílus ötvözete, a bulldog, amely megtanította a többieket, a hosszú orrú, a legszebb, vagy a vitathatatlan király? Melyik idéz fel emlékeket a gyermekkorodból, a karrieredből, a családodból? Osszunk meg történeteket sofőrtől sofőrig, rajongótól rajongóig.